Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás október 28-án. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, erre most kivetem a kártyát. A második kérdés az lenne, hogy milyenek az érzelmei, mi bepillantunk most az ő érzelmi világába. A harmadik kérdés az lenne, mit közöl veletek, milyen lépéseket tesz irányotokba. Ehhez jön egy napi kártya a csokis kártyacsomagból. Az első kérdés az volt, hogy mi foglalkoztatja őt, mik a tervei. Itt mutatja kifele a büszkeségét, mint egy király, és várakozik valamire. Ez a király uralkodik a víz eleme felett, és az utal az érzelmekre. Ő uralkodik a gondolatai felett, az érzelmei felett, vannak elvárásai, ami a párkapcsolatot illeti, a szerelmet, az érzelmeket illeti, de marad ebben a tartásban, tehát büszke, mint egy uralkodó, és vár arra, hogy ti közeledjetek hozzá. A második kérdés az volt, hogy milyenek az érzelmei, ezt mutatja itt ez a kép. Itt még olyan, mint egy uralkodó várakozik, de ha ti nem jelentkeztek nála, akkor itt lesz egy fordulat, és mit fog tenni? Közeledik hozzátok, és átnyújtja ezt az arany kelyhet, ami az érzelmekre utal. Azt szimbolizálja. A harmadik kérdés az volt, hogy mit közöl veletek, milyen lépéseket tesz irányotokba. Ha ti nem jelentkeztek, akkor kell, hogy ő jelentkezzen, ezt érzi is, és meg fogja tenni, mert ez a kártya utal a mozgásra, ő aktív lesz. Lesz egy hír, lesz egy találkozás, ez lelkesít titeket, ez lelkesíti őt, lelkesít mindkettőtöket. Ami még ennél a kártyánál fontos, itt mint ez az angyal, aki elvágja a félelmeket, tehát ő átteszi magát a félelmeken. A napi kártya a csokis kártyacsomagból, amit ez a kép itt mutat, az azt jelenti, lesz itt egy közeledés és egy vigasz. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást, a díjam 3500 forint, asztrológiával kiegészítve 8500. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!